gurulni. Tessék. Jönnék, hoznak még egy párat a kollégák, akik azt szokott elmenni a között is bent nevelgetnek. Ki kell horgászott, sajnálom. Rövidet dobtam. Úgy. Kéne talált, hogy nem kő. Úgy. Tessék menni és összeszedni. De már ügyesen repülnek, látszik 2 ezelőtt. Aha, mi van ma megint? Balkáni gerle verekszik ám. Hát aztán majd megfordul a szarka, aztán utána balkáni gerlének rossz tapja lesz. Mert azért a szarka előbb-utóbb még nő még egy cserekkorára, és akkor onnantól balkáni gerlének rossz idő. Jön. Mi van mi? Mi van mi? Mit csinálsz? Buksi? Szervusz? Szia! Szia! Mit csinálsz? Mi van? Mi? Mi van? Mi? Mi van? Mi? Szia! Buksi úgy került hozzánk az állatorvosi egyetemre 7 éve, 8 éve, hogy a jobb lába az rommá volt törő, 7 helyen el volt törő. Nagyjából sikerült összefoltozni, egyszer engedtük, de vissza kellett fogni, mert a télen legyengült, nem boldogult, úgyhogy azóta ő bent lakó. Most kapott 2 leányzót, ezek tavalyi szarkalányok mellette. Ezek éhesek, mindig éhesek. Igen. Ebben van egy szarkagyerek. El fogjuk ereszteni holnap reggel, Pestről hozták most ki. Úgyhogy ő majd eresztős lesz. Ő egy áramütötte vércse, fiú. A parka az most attól romos, hogy ő nem olyan rég került be, és még töri magát. A szárnya a cuklóból hiányzik, jellemző módon. Fölül szint úgy, csak ez még frissebb, tehát neki még rajta van a kötése a szárnyán. Ő azért is van ilyen helyre betéve, hogy abban ne akarjon ugri-bugrizni, törni magát. Látod? A bal szárnya csuklóból. Aki akar menni. Hát az a baj, akkor gyakorlatilag nem visszaérthető. Ő nem. Vércséből, ilyenből, hát 40 darab legalább esik. Tehát a középfeszültség, tehát a vörös vércse állomány, azt tudom, hogy még van Magyarországon vércse, mert a vörös vércse állományban 20 000 volt, és az akkor a település közti középfeszültség oszlopok. Hasonló, mint ami a zoknit megölte. Ezek irgalmatlan rendet vágnak a vércsék között, mert ők a réten kockócokra vadásznak, és többnyire ezeken a szántóföldeken keresztül menő nincs, ugye minden méter számít, mezőgazdaság egy méter földet nem ad, akkor is, hogyha dögöljön meg az egész világ. Tehát régen az ott a mesdje határt egy sor fával jelezték többek között, meg mondjuk akkor még a régiek még tudták, hogyha nem fújja végig a szántóföldet, úgy a szél, akkor nem szárad ki annyira, meg ilyen hasonló, kevésbé hordja a szél a gyombagot, tehát a régi mezőgazdaság bölcsessége az elhalt, hogy is mondják, a greedy, az hogy van magyarul? A mohóság az viszont még fokozódott, tehát az borzasztó. És ezeknek a mesdje határfáknak a hiányában, ugye a villanyoszlopokot száll az összes ragadozó kint, irgalmatlan. Tehát van olyan villanyoszlop, ami be van a szántás közepén, egyszer évben kimész, 30-40 van alatta. És ez hogy történik
rááll a vezetékre és Nem, mellette, nem a vagy a két vezeték közötti? Két vezeték közé száll le, mert annak van akkor a fogófelet, és nálunk jellemzően fölül vezetik át a vezetéket a keresztvas fölött megy át, fölfelé állnak a szigetelők. Szlovákoknál ugye ezt úgy szerint, hogy fordítva, és náluk sokkal kisebb a rázóság. Tehát a porcelán szigetelő lefelé van, és úgy van rajta a dolog. Ennyi. Éhen kólasz bondok. Igazán nem tudok benyúlni jobban. Jó, te látom, flász kaptál, ilyen. A kis oldalon kidegy mozog. Tejet, ha ezt nem szabad, állatságnak volt itt a héntejet, bőrsen az ideget. Azzal nagyon jól el lehet tenni lábaló. Mert amikor rájött, hogy valami nem a levét, mi a része, abbeüdösödik. Nem. Bőrsen az ide benne van. Hát azért még kevesebb a tej, ami jön, és akkor azért lökedik. Nyomást várja. Zöld lavort, áttelepítem őt. Csak a vércse miatt. Ruben, gyere csak! Most fog enni a kis... Most fog enni a kis gólyó. A legapróbb gólya. Ja. Gyere, baba. Hol a kicsit? Jaj, de kicsit. Fél kiló. Olyan lába van, mint a kacsa lenne. Ez nem az, hogy magad alá fog kitel, mit csináltál? Hogy van, szép. Azt a fejét. Ott fog meg a fejét, úgy. Nem? Nem volt jó? Nem tetszett? Bárcsak a mi teknősünk így enné a halat. Milyen teknős? Mosári teknős, utcénél mi volt. Megjelnél? Nél szóval? De fölő. Hozzagy már be rendesen, na ez az úgy. Hopp, és eltűnt. Még egy. Nyugalmas egy kicsit Vagy? Kicsit kisebbet? Ezt már jól néztem, hogy ahogy van ez a két. Az állomány az azt jelzi, hogy genetikailag nagyon... Nem harap? Hát ide megfogom egy kicsit. Nagyon van még neki, mivel harap. Egy jelző belül a mókus 2-3 kilométernél messzebb nem kell, hogy a felességgel rokkonnal fog összepárolni. Ugye? Kicsit tétázott. És áramütött lenne? Válogassál.